Na jó. Nem is annyira képzeletbeliek. Figyelj ide! Mindenki pászter a mostoha! Van neki egy barátpászája, de hidd el, hadd jövjük el! Várj, állj meg! Azt hiszem, minden világos. Egy szót sem értek. Most mit csináljunk? Táncoltott a legeslegszebb lány. Legszebb lány. Aztán elszaladt az első tánc után. Tánc után. Ő volt Hampi Pöke, ezt a nevet hűszívedbe rejtsd. Mert a hercegnőd is ő lesz, ne felejtsd. Ne felejtsd. Volt egy bál. Volt egy bál. Volt egy bál. És volt egy bál. Ahol Hampi Pöke volt a legszebb lány. Nem, Anasztáziával táncoltam a bálban. Nem, a herceg Hampi Pöke mostohája miatt gondolja ezt. Igen, a vén boszorka. Ez a történet egy varázslatról szól. Arról szól, szegény hercegünk azóta nincsen jól. Nincsen jól. Volt egy varázslat, egy minden táncot elfeledtető. De a helyzetet még megmentheti ő. Hisz volt egy bál, volt egy bál, volt egy bál. Hisz volt egy bál, ahol Hampi Pöke volt a legszebb lány. Hó, várj! Azt mondjátok, hogy megbabonáztak? És most jön a legrosszabb! Mert Hampi Pöke ott állt már a cél előtt! Cél előtt! De a mostohája száműzette őt! Nem! Kuskus! Bocsi! Minden elviszi egy nagy hajó egy ködös dél előtt! Most a herceg dolga az, hogy mentse őt! Hisz volt egy bál, volt egy bál, volt egy bál! Volt egy bál! Ahol két szív összefordt! De most a végzet közbe szól, hiszen úgy a kész a hajó! Csak emlék vele száll! Hogy volt egy Hampi Pöke!